Csak egy rozog a tábla jelzi a lónyai töltésnél az államhatárt Magyarország és Ukrajna között, ez az úgynevezett zöld határ. A közel 40 fokos hőségben csendes a terület, de éjszakánként mai napig nagy a mozgolódás. Több mint egy éve tart az orosz-ukrán háború, és bár a kezdeti menekült áradatról már nem beszélhetünk, a zöld határ most is népszerű. Ukrán részről még mai napig létezik egy szöges drót rendszer, ami megmaradt a boldog békeidőkből, és aki nem tud a határátkelő helyeken átjönni és legálisan belépni az országba, azok itt próbálkoznak több-kevesebb sikerrel. Amikor megindult az egész roham, akkor napközben több mint 6-800 ember, sőt volt olyan nap, amikor 2800 is megfordult ezen a segítségponton. Ma ez egy kicsit visszaesett ez a forgalom, tehát napközben nem sok embert lehet itt látni, viszont éjszaka megmozdul az élet, és ugyanúgy ügyeletet kell tartanunk, mert csak egy telefon, hogy 6-8-10 ember lézeng a segítségpont előtt, és akkor jönnünk kell ellátni őket, tehát ők a zöld határon jönnek, ez azt jelenti, hogy szöges dróton, vizen, tehát mindenféle természeti akadályokon keresztül. Vannak, akik már évekkel ezelőtt áttelepültek Magyarországra, de az Ukrajnában maradt családtagok miatt rendszeresen átjárnak. A határon való átkelés azonban nem egyszerű. Rengetegen akarnak átfele jönni, hát a háború miatt jönnek. Egyik szökik elfele, mert hogy viszi elfele kata, a másik üdülni. Hát nem is tudom még, hogy na. Hát csak ezt tudok válaszolni. A sorban meg hát állunk 5-6 óra hosszát. Többek között ezért sem mindenki a hivatalos, legális határátkelőt választja. Vannak, akiket hallottam, ki zöldön jön, hát annak se könnyű. Most egy hónappal ezelőtt volt Nagydobronyból itt egy fiú. Elindult februárba, akkor megfogták őt, tehát a zöldön bevitték, nagyon megverték, elvették mindeneket, minden papírjait. Június így volt, mert én is itt szoktam lenni, és van, úgyhogy a tanáka, és nem tudta a szülei, hogy elindult, és azt mondta, ha sikerül, ha nem. És sikerült neki zöldön átjönni. Hát én is sírtam, mert amúgy én is onnan való vagyok, és azért, csak a szívem, hát egy 21 éves fiú, belegondoltam, hogy nem sokára hol viszük az enyém is, lenne, és azért jó, ha van egy kis segítség. És, tudom, nagyon-nagyon el volt vizes, sáros, szomjas, és mondtam neki, hogy mondom, apu, anyu, nem, mert azt mondja, anyu nem bírta ki, hogyha még egyszer megfogtak volna a zöldön. Inkább nem mondtam semmit, benne volt, hogyha megvan, akkor tudom, hogy rögtön a halsztére visznek. Ő tovább ment Budapestre. Akik a fiúhoz hasonlóan zöld határon jönnek át, a besorolás elől menekülnek, szeretnének távol maradni a háborútól. A többségüknek van kapcsolata Magyarországon, Szlovákiában vagy Csehországban, ahova tovább tudnak menni dolgozni, ha átjutnak. Hiszen az ukrán határőrizeti szervek és a magyar rendőrség is igyekszik megállítani az illegális határátlépőket. Itt hőkamerával követik most már nyomon a hatásában való mozgást. Ha mégis sikerül valakinek átjutni, akkor mélységi ellenőrzésben belefutnak a járőrbe. Igazoltatják őket, amennyiben magyar okmányokkal rendelkeznek, tehát kettős állampolgárról beszélünk, vagy magyar állampolgárról, ővelük a rendőrség már nem foglalkozik. Viszont aki csak ukrán okmányokkal rendelkezik, őket Nyírbátorba az idegenrendészeti szálláshelyre viszik, és ott megkapják a tartózkodási engedélyüket. Akik pedig a határátkelő helyen érvényes dokumentumokkal érkeznek Lónyára, azokat továbbra is várják a művelődési házban kialakított segítségponton.